Mondj már valamit. Zoknyi nem küldett. 2 golyó. 2 golyó éri az állat, mi van a faszom az hátba? És mondja neki, szopjál le király, mondja csak. Melyikne? Király, mondja, szopjál le király. Szopjál le király! Mondja, Mitsubishi. Mici! Opel Astra. Operesto! Paradicsom. Paricito! Puszit küldjél csak egyet. Jaj, öcskös, megkúrálnál egy nőt, meddig tolnád neki? Tolkáig, mert nem Jó, öcskös. lenne oda. Hol vinnéd el? Paricitomba. Mivel vinnéd el? Helikopterba. Helikopterrel? Menjünk permetezni? Menjünk. Mit csináljunk akkor? Mataparoszunk. Úgy jó. Ez küldjök-e? Ez küldjök. Elküldöm, jó van. Mondjad már Renault Tália. Ráidéktó. Ennyi öcskös. Gőzlök ki? 8 lócié. Golyó. Kiskunféle csála. Kiskunyó. Agresszív vagy? Agresszív vagyok. Na, ennyi. Sátorolja új hely? A szátoros új hely. Jutél már gazba? Én szólt a víz. Jaj. Hát te már. Szívbe nyuszít. Adja szegemre a csókot. Ennyi. Hopp, mi volt? Mutasd meg, mi volt? Hopp, még egyet. Aha. Még egyet. Adjál rá, zaru. Na, még egyet. Aha. Jújnas. Mennyi pénz, aztán nézzük már meg. Jó. Azt röhögjél. Újna. Énekel már, hogyan az? Baszás közben leégette 3 bandita. Énekel csak el? Baszás közben leégette 3 bandita. Hello Jack, lábokat hanyomjam, binkis faszolod. Fuck? Fuck. Milyen cigi ez, Dezsé? Piruki? Piruki?